Eti? Etit mondtál? Nem, De én vagyok, csak hűltem. ezt frázba hozol. Ja. Szereted a dalaimat? Igen. Melyik a kedvenc dalom? Szeretem, hogyha a musicalt énekel. Megmondom meg először. Nekem én mind a kettőt szeretem. Igen. Voltál már nálunk a Madásban? Megjutottam, igen. Nem Elég mondod. sokat dolgozom reggel 6 este 6-ig, úgyhogy nem nagyon jött. De volt már olyan darab, amiben én láttam? Csak tudod, csak így a YouTube-on láttam. Ja. Sajnos De ez még csomó nem, mindent de hallani- felpakolnak. De hallani, ott igen, azok. És melyik a kedvenc számom? Én nem tudom, csak szoktunk a Szandra szokott hallgatni, és akkor hallani. Jelpos Kespeti. Ennyi. De én még senkit nem jegyzek meg, tehát egy-két olyan szám van, amit így megjegyzek. Most a formációmat bírod, a Bieberst? Ja, ezt a Szandra hallgatom, igen, ez jó. Most egy új bandám. Igen, és őt láttunk is. Tehát, hogy Hol voltatok? a Youtube-on láttunk fél, ha jól emlékszem. Nem, a Youtube-on. Youtube-on azt is Youtube-on? Állandóan ezt nézi a gyerek, ilyeneket, úgyhogy A mentorokat ismered egyébként? persze a Gáspár, Igen? akkor, ha nagyon, igen. De ki a második? Mondom, a farkas és gyerekok, Bialex, akkor az ott kap, és hát az meg egyértelműen tavaly. Aztán volt nehéz. Ja. A Bialex az a kritikus. Ő lesz a kritikusodon? Úgy néz ki. Ugye? Barát mindenki? Barát? És a lányod? Ő meg a lányod? Nézd meg, látod, hogy próbálok segíteni neki végig, látod? Hát ki nagy? Én állítottam le. És azt nem értem. Gáspárat állította le? És miért voltál elcsúszva, drágám? Mi volt a gond? Nem Ez sírjál. jogos volt most ez a kérdés, csak tehát, hogy Én is nem voltam hallottam. durva most. Tehát én is hallottam. Azért, hogy nem Persze. volt durva a kérdésem. Hát, izgult, persze. Igen, nem tudtam eldönteni, még azért kérdeztem tőle, hogy El akkor... volt csúszva. Igen. Szavazzunk. Nem. Nem. Náru, nekem is muszáj volt nemet Figyelj, mondani. nem. Nem baj? De feltétlenül problémát okoz étel. Nem, figyelj, tudtuk azt, hogy miért érünk. Tehát nem áll, ha nem állt, hogyha... Nyugi, nincs semmi gond. Nehogy sírjál. Nem kell sírni.